Nagyon finom fajta, a Muscat Novosatinsky. Ja, Muscat Novosatinsky, igen. Csak nézd meg, hogy lefagyott. Megvan öntözés nélkül. Mindent meg kellett hagynom, mert nem tudok mit csinálni. Elég komolyat nőtt. Muscat Novosatinsky. Ez finom szőlő nagyon. Naz. Szép színnel, tehát vonzó. Kint a szőlőhegyben majd a termés mennyiségét. Viszont a parizsánkám, tehát biztos területre érzékeny, kint a homokon nekem nem ilyen nőlésű, meg nem ilyen szép. Ittben, meg tavaly is olyan szép volt, meg most lefagyott. Aha, ő a parizsánka. Aha. Ez is az akkor. Igen. Csak te ez is lefagyott múlva. Aha. Ezt mégis hozott. Ugye ez a második termés. Tavaly volt az első, amit itt Laci bácsi lett. Ebből küldtél vesszőt nekem, majd kíváncsi leszek. Meg is maradt, úgyhogy... Ez a fajta, ez meg hajlamos arra, ő is lefagyott teljesen, tehát ezek a gyenge kis hajtások, ez már mind a fagy után történt. És hozott mindegyik, még utána is termést, ez az oplot. Tavaly... Oplot. És tavaly azt mondták, hogy csak tavaly idén, hogy az oplotból nem csináltam csemetét. Hát mondom, emberek, hogyan kértek oplotot, amikor nem is termett. Te azt mondja, amikor kóstoló volt, csiptem belőle egyet. Én meg nem is találtam rajta. Nem tudom, milyen állapotban van. Csak egyet. Megy akkor. Én is megkóstolom. Köszi. Még nem százas, meg ilyen terhelés mellett locsolás nélkül. Óriási bogyó. Azt a hűtött izét, az a szív. Már fölvettem, csak be kéne állítanom. Mert valami nagyon lemegy. Na, ez egy új fajta. Aha. Tavalyi ültetés. És annak ellenére, hogy fagyott is, ilyet nőtt. Jó. Tavaly elindítottam 2 hajtással. Az óriási növekedés. 2 hajtás. Persze, 2 hajtással. Nem volt elég neki, mondom, ez megvastagszik. Még 2. Az se volt, még 2. Csak mondom, védem, de nem lesz muszáj védeni. Az első termése. Kismis iriszka. Iriszka? Tofifi. Az finom. Ropogós. És jó erős a héja. Tehát igen, valószínű a darázs nem. És akkor a bogyói vannak, mindegy velesznek így elsőre is. Mert tud ilyet, tehát nem izé. Tehát amikor láttam a videót róla, de szép. De nézzünk, mit nő. Hát igen. Iris. Van olyan, hogy iris, de nem tudom. Kismis iriszka. Iris nekem is van. Ja, hogy ez akkor másik fajta lesz. Igen, meg az lila. És ezeket te öntötted az oszlopokat? Nem, ezeket kintről hozottam Ausztriából. Na. Ez vibrabeton 5 szál vassal. Tehát ezek jók. Erős. Aha. Meg annak ellenére egy ember tudja mozgatni. Igen, mert nem olyan... Mert azért azok a végoszlopok a 65-70 kilókkal, az köszönöm szépen. Birkózni kell, igen. Izgyumszki muszkatod van? Van. Az tegnap a feleségem vitt be egy kis fürtöt. Nálam még nem ért meg. De már le kellett hálózzam. Nem tudom, honnan vette a feleségem a fürtöt. Nagyon jó kis, különleges íze van, olyan epres. De majdnem mind a klubnicsnyi. Jó? Ez jó. Ez finom. Ezt kóstolod meg. Jó van, de én már többet nem kóstolok, mert hasmenés. Nem sok van, már csak olyan 500 fajta van vissza. Tényleg jó. Ez finom. Különleges.
Na, jó van. Ez is teljesen visszafagyott a podarok neszvetája. Ja, ez volt a... Aha. Az van neked Ez, is. aha, ez az első, tudod, ott a lugasba. Nekem. Furra visszafagyott, azt hittem meg se indul. Nézd meg. Miért nőtt? Azt mindenit. Itt az egyik vége. 4 méter. Oj. Majd a Darinál leszel elhűlve. Ó, ez még nem. Alulról vettem le. Ez egy baromi finom fajta. Nagyon-nagyon korai. A Jaroszláv, egy finom Jaroszláv. muskotásios. Volt alul egy kis izéfűrt, mert ez is visszafagyott, de hoz majd itt is, csak ez még, hát nem tudom. Na még, annak még kell, nem? Hát itt ezt leveszem, hát azért ad valami ízt vissza. De egy nagyon finom muskotályos. Ez is. Sibugyú. Én nem kérek. Ja, már nem? Elég. Ez finom, ez is. Érződik ma a muskotály? Igen, igen. És nagyon-nagyon korai. Galbinea Nau, egy jó kis stabil szőlő, egy egyszerű íz, ez a, amúgy azt hiszem ez az Olotinka. Zolotinka. De Az nem szép. panaszkodok. Az szép. Zolotinka. Ezt én most megkóstolom amúgy. Köszi. Lassan ő is. Olyan 85-90%-os. Ennek még kell. Viszont a jövőben az egyik fajtám is ő lesz. Ez az első termés, ez is tavalyi tőke. Van-e Helenád? Helena. Uh-huh. Az van? Van. Ez nekem ez az első termése. Ez Helena. Az pedig. Csak én nálam nem hozott ekkora bogyókat, meg fűtött se. Mind a szőlőhegybe is szépet hozott. De itt van két új fajtám, ami nagyon jó fog lenni szerintem. Csak ugye ez is az öntözés hiány. Jó, ez már kicsit, hát ebben van az íz. Szuper visnya, Szuper visny. Na, ilyet se ettem még. szuper cseresznye. Ez jó. Na? Ez finom. Ezen tényleg kiérezni a cseresznyét. Genaddiód van? Nincs. Ez is első termés, ha az mit tud később? Ilyen pirosabbat adok. De adok egy ilyen nagyot is. Mi a különbség? Első termés. Hú, de roppanós. Ja, fölveszed, nem? Nem. Nekem Csak ő is- így ő akkor. is tetszik. Ez jó, kemény. Na, Ott ez a homokon. Valentinka. Első termés. Hát csak egyet kellett volna. Nem, megeszem én a többit, nem probléma. Ez is nagyon finom. Ez is új. Valentinka. Ezek a műanyagok meg... Hát ez az én kis gondolatom. Mondom, ne a vas a vason, tettem bele ne egy húzza tiplit. le izétről a Tettem bele egy tiplit. kormányzást. Aha. Most az 5 forintommal nem múlott, de ha 2 évet, 3 vagy 4-et, amíg meg nem eszi a nap, addig üzélek rajta, akkor ez is teljesen nyomorult lefagyott. Egyébként osztrákoknál olcsóbb volt, mint nálunk. Nem, ez már úgymond osztrákból való, de már Ja. itt bent, tehát határ mellett, tehát tőlem itt van Kapuvár 60 kilométerre, aztán nagyon meg voltam vele elégedve,
Hát aztán idén megint vettem egy 300 darabot, 330-at. De ez valami gyönyörű, ez nem tudom mi. Egyik kedvencem. Csak most ez így mag nélküli. Mert Szép. ekkora. Jó, de szép. Ez szép. Hallod? Tök egészséges. Polonéz 50. Polonéz 50. Azt is kértem tőle. Hát ott ne nevezz ezt. Aha. Csak ez is megfagyott. De még így is hozott. Meg nagyon szép, vonzó a színe. Ez igen. Régi fajta, Már de... gondolom kész van. Régi fajta, de... Gyönyörű. Édes. Hú. Hát mi van? Na még ez se termett, basszus, majd most vettem észre. Tényleg, veszelka. Veszelka. Már se tudom tenni az orrot. Ja, ez már másik Az a tőke. Rózsa Sándornak volt az a veszelka, az asszonya talán? Azt hiszem. Úgy de jó állaga van. Veszelka. Igen? Aha. De jó fogyasztható. Nem is vettem rajta észre eddig a Roppanós. fűt. Aha. Ez finom ez is. Figyelj, ez már leérett. Nem, vissza is fagyott. De azért adok egy-két ilyen. Éjszaka urai. Vladika Nócsi. Nem is hallottam róla. Ez is egy nagyon ultrakorai szőlő. Meg se tudom ismételni a nevét, úgyhogy... Vladika Nócsi. Vladika Nócsi. Ennek is van ilyen érdekes íze. Aha. Ez is. Megadja. Talán az eddigi legjobb, nem? Na az az egyedüli egy, az később hajt ki, és azt nem fogja meg a fagy. A Vektor. Csak hát megint olyan terhelést adtam neki, hogy neki is víz kellett volna, de itt még nem volt időm úgy lacsóni. Talán ez volt az eddigi legjobb. Vagy legalábbis nekem. Meg az USA Jupiter, ami nagyon... Többit megeszem már, hogyha izé. Jó, odaadom. Muskotáj, roppanós, Muszkat letni. muszkát letni. Azért leszkóstoltatom először, már meg még jobb lesz. Ez szép, ez is olyan szép. Ellenálló. Darással. Bántja úgy. Na. Meg ilyen, amikor a mag ilyen félbarna, félzöld, szerintem ilyenkor adja ki a legeslegjobb ízt, nem amikor már teljesen barna, meg nem is amikor zöld, hanem ez a félbarna állapotban. Mindig azért megkóstolom, nem mondom, most már van íze, megnézem a magot. Ha ezt eléri, akkor az már, azt mondom 100%. Ez a fogyasztható, szerintem. Én a dinkával vagyok így, hogy még nem éred be teljesen, én már akkor eszem. Ugyanígy van a Dubovszkival is, én nagyon szeretem. Meg melyik az a piros? Anyuta. Azt is úgy szoktam enni, hogy még majdnem, hogy zöld. De Anyuta vagy ajuta? De anyuta, a piros. A piros. Az még későbbi. Ajuta az talán Én majd korábbi. megmutatom a korábbit. Szerintem olyat kérni fog. És a szőlőhegyben nagyon rossz a termése, itt meg olyan íze van, hogy hú, majd mindjárt átmegyünk az én kertembe. Ez meg az egyik kedvenc fajtám. Nem Ez a tudom mi nácisz. ez. Nácisz. Nagyon bőtermő, nagyon ellenálló, csak itt is ugye az a víz, hogy nem locsóta. Igen. De Hú, mennyi nagyon- fürt van rajta. Egy Meg hajtáson 2. Mindenhol. Volt 3 is rajta, de azt azért lehet. Hát tesztelem ugye, hogy melyikekből tudok azt tenni, amivel mennyiséget is tudok előállítani fixre. Most egy ilyen sort képzelj el, így. Úgyhogy vizet igen. is tudok neki adni, mert most következő években a visszapótlás, mert eddig nem nagyon. Hát meg az egyik reszelős szőlőm,
Ezt azt mondom, hogy bio környezetben is. Talizmán lenne? Ez én vektorom. Ja, ez a vektor. Legalább egyet eltalálnék itt a sokfajta közül, de nem sikerül. Hova tegyem a izét? Mit? A tetején. Pedig ő se napérzékeny, mert tavaly is kihagytam a napon, de idén olyan UV van, Igen, hogy igen. megfogta. Rengeteg van ezen is. Elméletileg fekete párduc. Szerintem nem. Ez nem, ez biztos, hogy nem az. Én annak kaptam, akkor hamis fekete párduc. Valamelyik teki, akkor Ne, ez biztos, hogy nem az. oroszlán úgy lehet. Nem párduc. Hát vagy a tiéd nem az, hát. Nem De ez biztos. nem is fekete, tehát az a fekete párduc is tud ekkora fürtöket, sőt még hosszabbakat is, de az tényleg valóban. Ez mi itt a végén? Nem tudom, mi lenne ez. Hát én se. De amikor beérik egy kicsit későbbi fajta, jó ízű szőlő. Végre most megmutattam, ezt még a Csáti Béla bácsitól kaptam el. Tavalyi Még- ültetés, a Dunavszkalazúr. Dunavszkalazú. A szép formájú. Első kis. Aha. Meg ez is visszafagyott nekem. De szép ez is. Laza! Lecsípjük ezt. Én is Ó, nem kellett megkóstolom. volna, tényleg csak egy bogyó. Ennek is jó az állaga. Na, én nem sincs. Jó vastag, ezt sem csipkodják össze. Milyen a mag? Már kezd színelődni. Már kezd, igen. Mhm. Igen. Most már vannak benne barbák. Igen. Ez már kész van. Ez is nagyon jó még. De lehet Igen. azért ma, én annyira nem szeretem a... A hajtás nézd. Túléretteket. Mekkora te. Az egy őrült az a fajta. Ez hihetetlen. Még ez visszatér, fekete párducod van? Mi? Fekete párduc. Ezt Vagy kaptam annak. Akkor majd küldök fekete párducot, jó? Mert nekem van. Ami biztos, hogy az. Kurra visszafagyott. És nem tudom, kevesebbet meghagy. De az ahogy nézed, az összes veszője ilyen. Igen. Ezt az Ermi úgy mondta, hogy úgy mutassuk be, mint a mesterszőlő. Ja, ez a mester, amit Igen. aha, Amit akkor Apollo olyan van? Nikopolszkinak Elméletileg. kaptunk, de aztán... Igen. De egy nagyon, ez is egyik lekkora, várjál, olyan nehezen tudtam ezt is behálózni. Ezt innen lecsípjük el. Óriási bugyó ez is. Itt nálad És minden finom, szőlő és ilyen most- vagy. Itt a kárba, ez valami... Nem bíztam ebben pedig ebből a földben. Ezek szerint jó. Na és milyen az íze? Finom. Apukádnak is adja. Finom ez is. Én már nem merek. Nem kérek. Nem? köszönöm. Elég. Vagy odadom. De csipke, vagy ehetsz számba, vagy nem mondjuk bírok sokat ennyit én kell se. kóstolnod még. De ez a szomszéd, és az én macskám volt, csak aztán az egyik anyamacskám valamiért elverte, átjött a szomszédba, megfogozta a német juhászt, aztán itt maradt, aztán most van 4 kölyke neki. A csírmi. Ja, akkor ő volt a mester. Nem. Mind a kettő. Ja, de ez mind a kettő az mester. 3 éves tőke. Csak aztán így elfogyott, azt nézd meg, az összes veszője ilyen brutál. Te milyen levélzete van? Hát ez mint egy fa. Hát ez mind ő. Aha. Úgy van a harmadik sorban. Ez meg az egyik én kedvencem, csak hát ez is megfagyott, meg egy a baj, a vékony a héja, és nagyon szereti a darás. Mhm. Ebből szeretnék majd a későbbiekben egy ilyen szőlőlevet, egy valami muskotális hajtával még megbolondítva. Ilyen bogyó. Az ukránok ebből csinálnak amúgy szőlőlevet. Ez a Elizabeth. Elizabeth, mind a kettő. Egyszerűbb ízű, de egy levesesebb. Uh-huh. Egy baj van, szállítani. Most azt mondom, egész jól kötődött, de tavaly, könnyebben potyan. Nagyon gyönyörű ez is egyébként. Hát tavaly még nagyobb fürtjeim voltak. És ilyen szép aranysárga. Igen.
Hát van rajta azért ezen is. Oldalvajhoz képest ez elenyésző. Jó, hát amennyit én meg szoktam majd hagyni. Na, ez lesz majd a fekete szit, ez is megfagyott. Ugye az volt a fekete sólyom, amit te nem is tudom, Arkasszodhoz hasonlítottad. Ez lesz ez egy későbbi a fekete szikla. Fekete szikla. És ilyen jó nagy bogyós lesz és kék. Csak itt megfagyott. Na ez az, amit mondtam, ez is egy nagyon finom. Jó. Tündöklő. Bleszessi. Hú. Igen. Tehát ő nem egy nagyon nagy bogyós, de az íze az... Ugye meg... Lúról a tőről hozott milyen nevéken van igazából. Nagyon jó ez is. Elastic. Elasztik. Nekem igazából azért tetszett, mert hosszú, szép nagy fürtje van, tehát rugalmas. De látod, ez is, tehát itt fölül semmi, alul itt, amik kitörtek hajtások, aha. azokon. Hát mint én nálam, ez a fagy, ez minden lerendezett. Csipjébe veszem, van azért, hogy nőtt, de nyugodtan. Egy egyszerű. Ilyen ízű a fekete párduc egyébként. És akkor itt jön az én egyik büszkeség. Ez is megfázott. Ez mekkora bogyója van ennek is. Tavaly ezen 20, és ez is 3 éves szőlő. 20, nem is tudom hány fürt volt rajta. Gyere nézze! Milyen szép nagy fürt. Ez egy fürtje. Azt mondani. Ő a Darina. Darina? Igen. És egy jó kis szeplős. Nincs úgy, tehát nincs muskotájban. Jó húsos. Már jó. Ebből lehet harapni. Ebből lehet. És a fürtjei többnyire. Apukádnak. Apu. És a fürtjei többnyire ilyen, tényleg, ez a kilónál alatt nagyon ritkán csak ilyen fagy. Ez nem mind ő. De tavaly mondom 20-valahány fürt volt rajta. Jó ízű. Meg kell tartanom minden egyes hajtását, mert nem, Igen. ebben nem tudom mi lesz. Ezt jövőre már nem is hajtod le, vagy ezzel. De kipróbálom. Hát ha. Meg majd megnézem, mert amelyiknek ilyen lapos a... Ezeket majd csőhajlítóval kell majd hajlítanom. Aminek ilyen lapos a rügye, azt ebben nincs termés. Én úgy vettem észre, hanem amelyik ilyen kis csúcsos. Igen. Például itt, ebben van. Igen. Tehát egy pár év alatt azért ki lehet tapasztalni, hogy melyiket hogyan. Hát ezek a bogyók, Hát ez mindegyiken ilyen óriási. És nagyon hajlamos ugye a kacsfürtje is. Hát ez mi? Szép. Hát ez mekkora, mint egy tojás. Hát ez... Fült tojás. Hát de mi ez? Hát ekkora bogyót még nem is láttam. Ez olyan komoly. Meglepően jó kis fajtának bizonyul. Szereti a helyét. Hát mekkora bogyója van. Alig fél bele a számba. Ez nagyon komoly. Milyen permetezővel permetezek? De hajtogatós vagy? Nem, elektromos. Ja, Vagy csak sissa, úgy mondom. Aha. Úgy mondom. Hát amikor már 280 liter permetszert kell kijuttatni, azért az 4 napon keresztül, vagy 4 délután keresztül. Mert ez csak a kisebbik kertem. Befogott engem 10 litert, mire kinyomtam, minden bajom volt. 10 literből. Hát nem voltam otthon, meg kellett csinálni, úgyhogy... Na ez a egyik új fajta. Csak ezt is lecsalnom kellett volna, több legyen, mert ebből akarok csinálni.
Mindenféleképpen. Terra? Az. Valami brutális. Hát nem kell, tényleg csak egy bogyó, mert ilyen nagyobb bacska. Húha! Ez is jó. Nekem nagyon tetszik. És első termésem, de Tacsenko nem tévedett. Ez ő neki a nemesítése. Nem, csak ő mutatta be. Csak Ja. először úgy időt nem is írtak, hanem úgy, mint egy középkorai, vagyis középkései fajt. Azt utána következőben láttam, Dúzsarányi. Nem mondom, mi van? Mert tényleg nagyon korai, aztán lehet, hogy ugye abban az évben már ők ki akarja piacra akarni nyomni a fajtákat. Terra. Egy baromi jó fajta lesz. Ez az oszlopod egy kicsit megvannak vannak. Megesít. Ekkora bogyók alatt nem csodálom, akik itt vannak.